Üdvözöllek titeket! A mai videóban csak késsel ölhettem, és így kellett nyernem 3 meccs. Itt vagyok, be is ugrottunk az első meccsbe. Bejövök HG-ra. Ott is van, nice. Ott van. Nem tudok annyira most skilles lenni, mert ugye a sniper ellen hát kicsit nehéz. Jó, no knife. Sorry bro, ez a kihívás. Jó, jó. Ott is van, ott van, nice. Jó. Ott van. Ott van, nice. Jó. Nem tudom, hogy menjek rá. Csak nem sniper el. Jó, csak 50 percen. És elsnipe. Jó, eddig jó. 40. Ne sniper. Kicsit hátrébb megyek. Most felugrott. Azt hittem itt jön, de nem. Hol van? Itt van. Gyere át, nem jön át. Akkor felmegyek meg én HG-re. Ez a baj, hogy ő nem jön HG-re, nem valahol lent kullog. Ott van, nice. Az első meccset hát meg is nyertük. Na de jöjjön a második meccs. Megint egy aréna. Remélem, hogy ő már azért egy tapasztaltabb ellenfél lesz, hogy tudjak azért egy kis skillt mutatni. Lefagyott. Én meg kontrolleres. Azért így fokkal könnyebb, mint sniper ellen. Hoppá. Jaj, ne. Le vagyok sebezve. Miért csak 40? Ja, hogy... Jó, oké, ott van. Okse. Nice, dead. Megyek ide, és... Ott van. Nice. Ez gyönyörű volt. Jaj, ne. Le vagyok sebezve nagyon. Ezt nem szabad. De ő is elrepül. Ezt majdnem. Jó. Akkor bevetem, amit Kenzie-nél láttam. Kell később. Hánna! Mindjárt. Ott van. Már most visszarepült. Nem szabad oda a sarokba. Ne, beszoroltam. Igen, nem szabad oda a sarokba menni. Ment ide. Aztán visszaálltam. Akkor nézzünk, jöhetne egy reset. Jó, most mi van benn? Ott van. Jó, ezt ki is használtuk. Mindjárt ki lesz pipálva a második meccs is. Ott van. GG, a második meccset le is tudtuk, és meg is nyertem. Folytassuk is a harmadik meccsel. Fel is készülök. Vagy nyomott egy 360-at? Jó, ezt el is kaptam. Jó, nice. És nice. Csak 40. Azt hittem, hogy meg onnan éppen elcsípem. Ezt nagyon meg kell játszanom. Az baj, hogy ilyenkor nem látom hol van, mert ugye lefagy. Nem, lejövök, és felmegyek újra. Na most megint lefagyott, nem látom hol van. És megsebzett, nem is láttam. Azért rossz, hogyha controller player-rel nem vagy. Nice! 3-2. Jó, nice. Ott van. Már csak egy kill kell, hogy megnyerem és teljesítsem ezt a kihívást. Jaj.
Közben ránk is repültek. Na ott mondjuk majdnem lekéselhetett volna. És ott van G to the G. Köszi szépen srácok, ha végignéztétek ezt a videót, és hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Laxon voltam. Sziasztok!